Flotta parancsnokság! A gyakorlat minden feladatát sikeresen végrehajtottam. Sem a víz felszínén, sem a levegőben, sem a víz alatt ellenséges célpontot nem látok. Csernov altengernagy flotta köteléke tőrem 1400 mérföldnyire gyakorlatozik. Az előírt tervnek megfelelően hajóegységem a hazai partok felé tart. A 73-as parancsnoka. Veszélyes őrjárat. Titkos hadművelet alatt értendő mindazon tevékenység, amit az amerikai Egyesült Államok az ellenséges országok ellen békeidőben kifejt. Ugyanakkor ezeket a tevékenységeket úgy kell tervezni és végrehajtani, hogy ne derüljön ki a Pentagon szerepe. Amennyiben az akció lelepleződne, az Egyesült Államoknak jogában áll minden felelősség elhárítása. Idézet az amerikai Egyesült Államok Nemzetbiztonsági Tanácsa 10/2-es számú utasításából. Hello, hölgyeim és uraim! Ezen a derűs szombati reggelen újra itt vagyok önökkel, én Billy Older és Deci Norman az ABC TV társaság megbízásából. Második napja veszünk részt a csendes-óceáni haditengerészeti gyakorlaton. Teljes harckészültségben állnak a földi telepítésű balisztikus rakéták, az atomhajtású tengeralattjárók és a hadászati nehézbombázók. A hadgyakorlat térsége kiterjed az Egyesült Államok, Kanada, Ausztrália, Nyugat-Európa és az indiai, valamint a Csendes-óceán területére. Mi most a Nimitz fedélzetén vagyunk a Csendes-óceán nyugati térségében. Bemutatom a flotta kötelék parancsnokát, Robinson tengernagyot, mellette áll Pavelli ellentengernagy és a törzs tisztjei. Na és most látják a távolban azokat a hajókat? Azok orosz hajók, valójában csak az orosz flotta kötelék előörsei. Adataink szerint csatlakozik hozzájuk a Novorossiisk repülőgéphordozó, 6 rakétás fregatt, 5 aknakereső, 4 deszantszállító tengerészgyalogsággal, 2 tartályhajó és a Jenyiszej kórházhajó. Az orosz flotta kötelék parancsnoka Csernov altengernagy. Az oroszok a Csendes-óceánnak éppen ebben a körzetében hajtanak végre haditengerészeti gyakorlatot. A mieink és az oroszok egyaránt dél felé, a hadgyakorlat célpontja felé tartanak. A hajók egymást követve haladnak, és miután teljes harckészültségben vannak, könnyen elképzelhető, hogy ebből valamiféle konfliktus támadhat. Ez esetben mi is amellett vagyunk, hogy a nézeteltéréseket békés tárgyalások útján kell megoldani. Egy szóval, ami pentagonbeli fiaink a békepártyán állnak, bár a rakéták a silókban vannak, és az ujjak a gombokon. De hát atomkorszakban élünk, és ez mint tudjuk, veszélyes korszak, nem minden múlik az emberek jó indulatán, de reméljük, hogy ezúttal minden rendben lesz. Thank you.
Vietnamban leszordoztak, a készséggel teljesítette az én személyes parancsomat. Azért én a helyedben mégis gondolkodnék rajta. Hidd el, meggondoltam. Ha el is fásult, ezek alatt az évek alatt erre az akcióra még futja az erejéből. Mennyire örülök, drága barátom, hogy újra látom. Megfiatalodott. Remek szemben van. És hogy van a karja? Néha még kínoz. Hát persze. A Mekong deltája. Saigon. Hány éve nem volt az államokban? 15, uram. És mióta kérvényezi a hazajövetel? 6 éve állandóan. Az a kis história azzal a vietnami faluval, amit a maga emberei pusztítottak el, nagy port vert fel annak idején az államokban. Sokan szerették volna magát villamosszékben látni. És szerintem én mentettem meg az életét azzal, hogy nem engedtem haza. Az ön parancsára tettem, uram. A közvéleménynek ez semmit sem jelent. Behagyjuk most a múltat. Nekünk szükségünk van egymásra. Most bejuthat a legfelsőbb körökbe, őrnagy úr. Százados, uram. Azt mondtam, őrnagy. Foglaljon helyet. Köszönöm. Nos, ami pedig a továbbiakat illeti. Ön teljes kárpótlásban részesül. Soron kívül megkapja az ezredesi rangot. És minden következmény nélkül visszatérhet az államokba. De mindez csak azután, ha végrehajt egy rendkívül fontos feladatot. Mi történt? A francba. Ülj le, Frank. Mi történt a kezével? Napalm. Menekült a szerencsétlen a bombázásunk elől. Na jó, és most mi legyen vele? Szerinted nem szenvedett még eleget? Kin esett meg a szíved, Michael? Egy pszichopata szadistán, aki Saigon mellett elpusztított egy egész falut, minden sárga majmával együtt. De te mégis kihúztad őt a pácból. Nem csak őt egyedül, Mike. Van államérdek is. Ha az oroszokkal folytatott tárgyalásaink a békés megegyezés útját egyengetnék, jelentősen csökkentenünk kellene a légi, a szárazföldi és a tengeri hadászati eszközök gyártását. Emiatt a legnagyobb vállalataink tönkre mennének, csődbe jutnának, összeomlanának. Ez 100 milliárd dolláros veszteséget jelentene, és miután valamelyest ebben mi is érdekelve vagyunk, ez a mi zsebünkre is menne, uraim. Nem tudná pontosabban kifejezni magát? Dehogy nem. Meghiúsulnának terveink, amennyiben az elnök a közeljövőben hajlandó lenne tárgyalni az oroszokkal. Elsősorban abba kellene hagynunk a rakétavédelmi fegyverekkel folytatott kísérleteket. Gondolom, uraim, tudják, hogy ennek mi lenne a következménye. Másodszor
befagyasztanánk a B-1-es hadászati bombázó és a lopakodó Stealth repülőgép fejlesztését. Utoljára, de nem utolsó sorban leállítanánk az Ohio osztályú atommeghajtású tengeralattjárók gyártását. El tudják képzelni, uraim, mibe kerülne ez nekünk? Gondolom elég, ha csak annyit mondok, hogy ez 130 nagyipari vállalat kapuinak bezárását és munkásainak szélnekeresztését jelenteni. A meghiúsult programokból eredő veszteség minimum 460 milliárd dollárra rúgna. Mond ez önöknek valami? A tények természetesen meggyőzőek. De vajon mit fog hozzászólni a szenátus? Kénytelenek lesznek lenyelni a békát, ha rádöbbennek, hogy az államok lakói 2/10-ének munkát adó vállalatok leállnak. Persze az is megoldás lett volna, ha előbb leülünk tárgyalni az oroszokkal. De erről már kár beszélni. És mit szól ehhez a vezérkari főnökök egyesített tanácsa? Miután a helyzet meglehetősen kiélezett, mindenáron meg kell akadályoznunk bármiféle tárgyalást az oroszokkal. Hogy világosabban fejezzem ki magam, szükség van egy olyan akcióra, amely a világ közvéleményét az oroszok ellen fordítja. Mi alaposan mindenre számítva előkészítettünk egy ilyen akciót, és végrehajtására megbízható embereket találtunk. Már csak az önök jóváhagyására van szükség. De miféle akcióról lenne szó? A csendes óceán közepetáján létesítettünk egy titkos bázist. A sziget minden hajó útvonalból kiesik, úgy is nevezhetném, hogy senki földje. Ezt a bázist két rakétás gyorsnaszád és egy tengeralattjáró védi. Ez a tengeralattjáró a tartalékharcálláspont, ahonnan irányítani lehet a rakéták indítását is. És mi lesz a csali? Egy utasszállítóhajó. Milyen? Szingapúri bejegyzésű. Tájékoztatás a sajtónak. Az Egyesült Államok Nemzetvédelmi Minisztériumának cáfolhatatlan bizonyítékai vannak arra vonatkozólag, hogy tegnap a késő esti órákban egy szovjet nagy hatótávolságú robotrepülőgép elsüllyesztett egy hajót. Ez a hajó utasokat szállított San Diego-ból Szingapúrba. A katasztrófa túlélői arról számoltak be, hogy a tragédia előtt egy tenger alatt járó periszkópját látták. A Pentagon meggyőződése, hogy ez a tenger alatt járó ahhoz az orosz flotta kötelékhez tartozik, amely a csendes óceánnak ebben a térségében végez hadgyakorlatot. Ilyen robotrepülőgépek bármikor csapást mérhetnek fontos amerikai és japán támaszpontokra. Gondolják meg, uraim, hogy egy ilyen közlemény milyen hatással járna. De uraim, a demokrácia nem azt jelenti, hogy erre vagy arra teszem le a voksomat. Ez túl egyszerű lenne. Én a demokráciát szélesebb körben értelmezem. Jelentés Crowder úrnak. A szóban forgó hajó elhagyta a kikötőt. Víz kiszorítása 12 000 tonna. Sebessége 18 csomó. Fedélzetén 1500 utas tartózkodik. Adataink szerint a hajó 72 óra múlva éri el a kijelölt négyzetet. A hajó 72 óra múlva éri el a kijelölt térséget. Akkor azonnal indulnom kell. Ma este még pihenjen és szórakozzon. Majd holnap reggel indul. Rájöttem, hogy a karjára egyetlen gyógymód a masszázs. Dan itt van? Igen, uram. Küldje ide. Kap tőlem egy szép ajándékot. Nem kis pénzembe került, de magáért mindent. Mától ezt az urat fogja kezelni. Szingapúrban találtunk rá. Egy szót sem tud a nyelvünkön, viszont művésze a tibeti masszázsnak. Gondolom, hallott már róla. Igen, uram. Egyet jól jegyezzem meg. Minden a maga kezében van. Értettem, uram.
jó fejeket fogtunk majd, de? Oda nézzen, látod már ilyen falrengető falrengetést? Jól jegyezzem meg. Ez az utolsó feladata, és minden a maga kezében van. Rágyújtasz? Most nem. Tudod mit, cicám? Vonuljunk el üvegestől egy meghízzóba. De ezt itt előbb még hajtjuk fel. Mondd, fiúkám, nincs kedved velünk jönni abba megkizzukba? Előre megyek, fiúkám, de majd ne piálj többet, mert akkor reggeli kiába bűvölöm a lőcsödet. Attól ne félj. El se tudom hinni. Újra itthon. Mintha a mesében volnék. Én már rég nem hiszek a mesékben, Eddie. Maga őrnagy lett, én törzsőrmester. Mind a ketten vastagok vagyunk. Erre inni kell. Inkább arra, hogy életben maradjunk. Crowder semmit sem csinál szerelemből. Akárcsak ez a szépség. Ha még nem jött volna rá, ilyen feladatot csak halálra ítéltekre bíznak. Ön nagyon kimerült, uram. Foglalkozzék inkább a kis barna bőrű mucusával. Jaj, mennem kell. Hív a kötelesség. Térjen már észre, főnök. És jegyezze meg, hogy szólt, ez az utolsó feladata, és minden a maga kezében van. Egy frászt. Engem többet nem versz át. Irány? 33. A korrekciót végrehajtani. Micsoda vizeken hajózunk. Itt még a hal se harap. Ez ilyen víz. Igen. Amikor a múltkor otthon voltam az okán, fogtam egy harcsát. Majd az egész falu segített a partra húzni. Ne lódíts tovább. Nem, igazán. Fejszével daraboltuk szét. Csak nem, hogy azon közelében. Aha. Nálunk pajtás most tavasz van. Dalolnak a csalogányok. De jó volna hallani őket. Tudod, hogy Amerikában nincsenek csalogányok? Tényleg? Tényleg. Egy könyvben olvastam. Nem telepedtek meg ott. Nem tetszett nekik az éghajlat. Valószínűleg. De jó volna most otthon lenni. 6. évesse, hogy sem tudok eljutni az apámhoz. Nincs rá időm. Hol lakik az apja? Vladimirov mellett. Akkor szomszédok vagyunk. Sok a gondja a gazdasággal. Nehezen bírja már. Igen. És nincs segítsége.
Én meg sohasem érek rá. Nem jó, van ez így. Nem bizony. Ha hazatérünk, az lesz az első dolgom, hogy az apámhoz megyek. Ha csak egy hétre is. Engem nem vinne magával? Segítőtársnak. Ha? Miért ne? Nagyon szívesen. Köszönöm, pajtás. Süllyed hajó. Amerikai. Nem sokkal nagyobb a mi jaktunknál. Egy apá repülőgép, tudod, valamilyen kamikázé. Szátonyra kényszerítette és elsüllyedt. Itt ezeknél a partoknál. De a szép, hála Istennek, mindmáig a kapitány kabinjában van. Honnan tudod te? Véletlenül tudtam meg. Egy apától. Ő is részt kér belőle? A túlvilágról. Cél, őrnagy úr, 900 mérföldre van. 900 mérföldre. Oké. Okay. A cél a megsemmisítés zónájában van. Cél tőlünk 900 mérföldre van. A repülés magassága és sebessége a számításnak megfelel. A vezérmű célkereső rendszere bekapcsolt. Az önérzékelés blokja működésbe lépett. A céltól 215 fokra feltűnt egy nem a bemérés szerinti hajó. Kisméretű, lassú, egészen a bázisunk közelében halad. A délnyugati szigetcsoport felől érkezett. Milyen mélyen van az a hajó? Körülbelül 30-35 méterre. Ez nekem gyerekjáték. Ha a japán igazat mondott, a hajónak itt ezek mellett, a szigetek mellett kell lennie. És minden a miénk lesz? Az utolsó centig. A robotrepülőgép teljesen megváltoztatta az irányát. Visszatér. Az érzékelőfej pedig befogta a kettes célpontot. Megpróbálok módosítást végezni. Az érzékelőfej változatlanul a kettes célponton. Önmegsemmisítés. Értettem, önmegsemmisítés. Úristen! Gyere, nyújtsd a kezed! Segíts, csak fognak barakni a mentőfelszerelést! Mi? A sázat, a rádiót, a puskát, a rakétapisztolyt! Gyorsan! Mi történt, Jack, és mi lesz velünk? Kapcsold be a rádiót, és adj le vészjeleket. Meg kell, hogy hallják. Ez a sziget nincs messze, mindjárt partra érünk. Itt az ászlós hajó. Vételzászlós hajó. SOS jelzést vettünk. Északi szélesség 32 fok, keleti hosszúság 132 fok 18 perc. Értettem.
Kormányos, irány, távolság meghatározása. Értettem. Irány 45 fok, távolság 160 mérföld. A 1042-es szigetcsoport négyzetében. 8 órai út. Flotta parancsnokság. Tudnak valamit annak a hajónak a típusáról, ami vészjeleket ad le? A jelek nagyon gyengék. Kis hatósugarú adóról lehet szó. Bizonyára vitorlás hajó, parancsnokáltás. Másfél ezer mérföldre van Csernov flotta kötelékétől. Az amerikaiak reagáltak a jelekre? Robinson tengernagy minden hajója a helyén van. Nem akarják megbontani a köteléket? Vagy talán nem hallják? Az is lehetséges. 10 perccel ezelőtt egy felderítő repülőgépük elhagyta a gyakorlat térségét. A következőt 7 perc múlva indítják. Akkor talán meghallják. Minden esetre küldjön Csernov a tragédia színhelyére egy gyors járatú hadihajót. Ne bízzuk meg ezzel inkább a 73-ast? A 73-as hazafelé tart. Legfőbb ideje, hiszen több hónapja van a tengeren. Csernovval tengernagy flotta kötelékéből a leggyorsabb járatú hajó is legfeljebb 3 nap alatt ér el ezekhez a szigetekhez, flotta tengernagy elvtárs. A 73-asnak ez maximum 8 órát jelent. Rendben. Mi van még? Flotta tengernagy elvtárs. A tengerészeti légierő repülőgépei, amelyek a csendes óceán fölött gyakorlatoztak, rögzítettek egy föld alatti rakétaindítót. Hol? Ugyanott, ahol a vészjeleket leadják. Ez a senki földje. Álcázott rakétaindító. A szigeten elhelyezett robot repülőgépek nagy hatótávolságúak. Ellenőrizhetik a csendes és az indiai óceán minden útvonalát. És a repülési ideig ugyanaddig tartana, ami keleti partjainkig. Azt ajánlom, haladéktalanul kutassuk át ezt a területet. A vészjelzés és a rakétaindító bázis helye szerintem nem véletlenül ugyanaz. Elképzelhető. Tehát kire bízzuk? A 73-asra. A hajó legénysége rendkívül gyakorlott. És tengerészgyalogság is van rajta. Rendben. Haladéktalanul utasítsa a 73-ast. A 73-as parancsnokának. Nyújtson segítséget a 1042-es négyzetben bajba jutott ismeretlen hajóval. Ugyanakkor kutassa fel a szigeten az álcázott rakétaindító bázis helyzetét. Az akció végrehajtásával Satohin őrnaggyal egységét bízza meg. Sajnálom, hogy kénytelen vagyok késleltetni hazatérését. Flotta parancsnokság. Micsoda a hőség, és egy felhő sincs az égen. Pedig milyen jól jönne egy kis eső. Bátrabban, Danilo, bátrabban. Erős férfi vagy te is, nem hadirokkant. Határozottabb mozdulatokat, határozottabbakat. Nem jól csinálod. Úgy mozogsz, mint egy parkettáncos. Támadj! A fene! Szerintem ez nem nagy művészet. Miről beszélsz? Repülőgépek. Hajók. Harckocsik. A gomboknál ülő emberek. Egy halódó hivatás mesterei. Visszavágyódsz egy villánctalpas harckocsira? Mennék vízén. Ha rajtam múlna. Egyet nem értek. Hogy kerültél te hozzánk ilyen badar ötletek? Önként jelentkeztem. Na persze, önként jelentkezett. Ne higgyen neki, őrnagy elvtárs. Egy kocsmában kicifrázták a pofáját valami fehér nép miatt, és dicsekszik a sebb helyeivel. Menj a fenébe! Nincs igazam. Szóval szerettél volna megtanulni verekedni amúgy igazából. A gének parancsára, őrnagy elvtárs. Miről fecsegsz? A Danilovok mindig harcoltak. Egész Napóleontól kezdve. Nem fért a mellükre a kitüntetés. Nagyapám mesélte. Ő is harcolt? Méghozzá minden fronton. Bresttől Berlinig. A Szovjetunió hőse volt. Látod, milyen jó géneket örököltél? Ezért hát ne jázd a hülyét. Illik neked az egyenruhá. Ami egyenruhánk, mindenkinek illik, őrnagy elvtárs. Na jól van, tápászkodj fel. Satohin őrnagy, azonnal a parancsnokhoz. Megyek, megyek. Ti fiúk addig gyakoroljatok tovább. Te meg Kroglov, hajtsd őket, mindjárt jövök. A robotrepülőgép elromlott, meg kellett semmisíteni, a következő indítási időre van szükség.
Készítsék elő minél gyorsabban. Vészjeleket fogtunk valószínűleg arról a hajóról, amit eltalált a robotrepülőnk. Mit tegyünk? A vészjeleket meghallhatják az oroszok és Robinson tengernagy is. Az oroszokat magára bízom. Robinson pedig az én dolgom, nem fogja meghallani. És fogja már fel Hesselt, hogy ettől az akciótól is annak pontos végrehajtásától függ az élete. Megértette? És még valami. Maguktól északra 1800 mérföldre hadgyakorlatot folytat az orosz, és a mi flotta kötelékünk a PO-10-es négyzetben a hajók délre maguk felé tartanak. Háromszor is ellenőrizze a második robotrepülőgép vezérlőrendszerét. Ha ne adj Isten, még egyszer téved, egy árva centet sem adok a fejéért. Megértette, Hesselt? Vége! Nem tudnánk előbb indítani ezt a második robotrepülőt? Nem tévedett? Sokkal előbb fogjuk indítani, Griffith. Nem érti? Az fog bennünket kihúzni ebből a patkányukból. Különben befellegzett nekünk Eddie. Bert Crowder megígérte, hogy rohadt gazember az a Crowder. Nem emlékszik? Nem emlékszik, mit csinált a feleségével, Paulával Saigonban? Hallgassam. Bocsásson meg, Eddie. Crowder 15 éve. Hajszol minket a világban ide-oda. Nem akarja, hogy visszamenjünk az államokba. És oka van rá. Ha mi visszamennénk, repülne az íróasztalától. Mert kiderülnének vietnámi kisderjátékai. El fog minket pusztítani. Nem, nem pusztít el. Minden adó az én kezemben van. És ha sikerül a tervem, akkor... Milyen terve? Hát te meg kinek szolgálsz? Nem értesz engem, ugye? Na gyere, gyere csak ide, gyere ide! Te átkozott majom. Végezd a munkádat. Passzát, passzát. Itt Gloria 440. Passzát, passzát. Itt Gloria 440. Passzát, passzát. Itt Gloria 440. A hajótörést szenvedett Gloria 440 hívja a Pago parti őrségét. Vételre állok. Vételre állok. Válaszoljon. Válasz valamit. Egy hangot sem. Ne keseredjél, drága. Minden rendben jön. Caroline, mosolyogjál. Hozd a rakétapisztolyt! Gyorsan, gyorsan! De hát mi történt? Egy tenger alattjáró! Hol? Itt! Hey! Hello! Oh, nem látom! Itt vagyunk! Itt vagyunk! Skett, itt Medúza. Mi van, Drake? Embereket látok. Hol? A délnyugati szigeten, uram. És egy kis sátrat. A parton egy gumicsónak fekszik. A rádiósom SOS jeleket hall. Pontosabban, Drake.
Egy férfi és egy nő, szerintem amerikaiak. Valószínűleg az ő hajójuk felett robbant a robotrepülő. Lát valamilyen nyomokat a vizen? Nem, uram. Folytassa megfigyelést. Végre. Azonnal mondd meg, hogy kirakott a nyakamra. Crowder! Ezért magát ragasztják. Á, megértetted, te kutya. És azt állítottad, hogy nem érted egy szavamat sem. Vége, Eddie. Ez Crowder embere volt. Most már nekiláthatunk a tervünknek. A bázison, a tenger alatt járón és a naszádokon is a mi embereink vannak. Szükségünk van a nukleáris robbanófejre. A siló pedig, ahol az egyetlen példány van, csak Crowdernek engedelmeskedik. Cselekednünk kell, Griffiths, méghozzá tüstént. Kertkép, Puma! Riadó, támadást indítottak a nukleáris raktár. Figyelem, figyelem, sugárveszély! Sugárveszély! Figyelem, figyelem, sugárveszély! Puma, jelentkezzen! Itt Scat! Puma, jelentkezzen! Scat hívja Pumát! Langer, mi történt? Puma, jelentkez! A Puma objektum, uram. Puma objektum, betörtek jelentkez. A nukleáris robbanófejraktárba. A Puma nem válaszol, uram. A robbanófej rádióadóval van ellátva, a jelzését csak mi halljuk, így hát tudjuk követni az útját. Mi van ellátva a rádióadóval? Puma, jelentkez! A robbanófej, uram, tehát a rakétával. Puma, jelentkez! Válaszoljon! A Langhamhez szólt. Mondja maga, teljesen megőrült.
Esküszöm, ezt nem viszi el szárazon. Tulajdonképpen mi az Istent akar? Mit akar a nukleáris robbanófejjel? Minden rendben, uram, minden terv szerint meg. Tudja, milyen játszmába kezdett? Köszönöm. Csak így tovább. Hesszold, válaszoljon! Válaszoljon, Hesszold! Folytassák a hívását. Igen, uram. Puma! Puma! It's Cat! Itt Samuel tábornok beszél. Puma, válaszoljon! Találkoznunk kell, Duke. Azonnal. It's Cat! Puma, jelentkezzen! It's Cat! Puma, jelentkezzen! It's Cat! Puma, jelentkezzen! It's Cat! Gondolom, maga is tisztában van azzal, hogy ennek a robotrepülőgépnek a hatótávolsága olyan, hogy elérheti San Diego-t és Vladivostokot is. Egy pillanat, hogy jutott eszébe San Diego? Hesszold nem merészeli megtámadni az államokat. Azt talán nem elég, ha megtámadja valamelyik orosz hajót. Mire ők mit fognak tenni? Tűz alá veszik a mi flotta kötelékünket. Nem olyan hülyék, hogy feltételezzék, hogy a robotrepülőgép egy harmadik hatalomé. Egyetlen robotrepülőgép, méghozzá nukleáris töltettel, könnyen kirobbanthat egy olyan háborút, amely a csendes óceánon kívüli térségeket is veszélyezteti. Ez csak hadgyakorlat és nem háború. Az utóbbi két évben a NATO 5 hadgyakorlatot hajtott végre, amelyekből atomháború törhetett volna ki Európában. És ez mind csak rajtunk múlott. Meghiúsítottuk a háborút 5 alkalommal. Jó, de ezúttal konkrét szituációt kell elbírálnunk, és nem hipotéziseket. Mi a javaslata? Nem szabad megvárnunk a robotrepülőgép indítását a bázisról, hanem harci készültségbe kell helyeznünk minden erőnket, és az oroszok részéről végrehajtott első fenyegető akcióra minden erőnkkel lecsapunk rájuk. Nekünk kell elsőnek és határozottan cselekednünk. A hadsereg a történelem során mindig a határozott cselekvés pártján állt. Ha én egyszer olyan parancsot kapok, hogy ne tegyem meg ezt a lépést, az nem csak az életem, de az egész Egyesült Államok fegyveres erejének legszomorúbb napja lesz. A meghátrálás gyengíti, demoralizálja a katonákat. Ezt ne feledjék, uraim. Az okfejtése logikus, uram, de most másról van szó. Nem szabad megengednünk, hogy a kitervelt akciónk kudarcot valljon. Ha eddig még nem mondtam volna, attól tartok, hogy bekövetkezett, amitől féltem. Hesszold megőrült. És félek, hogy a robotrepülőgépet ráirányítja a flotta kötelék egyik hajójára. Meg kell semmisítenünk. Különben háború tör ki. Röviden szólva, egy hadászati bombázóra van szükségem, amely azonnal elrepül a sziget fölé és eltörli azt a föld színéről, még mielőtt Hesszold és megveszekedett bandája elindítaná azt az átkozott robotrepülőgépet. Az orosz hadihajó a bázistól észak-északkeleti irányban 15 mérföldre foglalt állást. Ráálltam a PO-10-es négyzetben lévő cél irányára. 2,5 óra múlva a helyszínen leszek. Oké. Tájékoztasson engem a repülés minden szakaszáról. Készen vannak, őrnagy? Mi mindig készen állunk. Ha megkapjuk a fegyvereket, indulhatunk. Aztán legyen ott nagyon óvatos. Szerintem nincs azon a Vacak-szigeten semmi komoly a dolog. De hát kockázat nélkül... Feleslegesen ne kockáztasson. Összeköttetésben leszünk. Rendben. Indulás. Jeleket. Leszállunk. Vétel.
Megtaláltam! Ott vannak. Jelentem, egy helikoptert látok. Valószínűleg orosz. Hello. Satohin őrnagy vagyok. A Szovjetunióból. Elvisszük önöket. A mi hajónkra. Nagyon örülök. Jack Harrison, az Egyesült Államokból. Ő pedig a feleségem. Hello. Örülök, hogy segítenek Kruglov. Rajtunk. Menjünk oda. Menjünk. Négy tengerészgyalogost látok, és egy tisztet. Most a sátorhoz mennek. Az indítórendszer indításra kész. Oké. Minden rendben, uram. Mi ez? Amit ön kért, uram. Minden adat a saját és az oroszok flotta kötelékének mozgásáról a PO-10-es négyzetben. Az alsó vonal az utasszállító hajó útvonala. 3,5 óra múlva eléri a megsemmisítési zónát. A francba az utasszállítóval. Nekem az orosz flotta kötelékkel. A délnyugati szigetünket megközelítette egy orosz hajó, és partra szálltak a tengerészgyalogosaik. Gőzöm sincs, hogy mit tegyünk. A parancs szerint robotrepülőt kellene indítanunk az orosz flotta kötelék ellen. Nem esetett hiba a számításunkba? Ez kizárt dolog, uram. Programozzák át a robbanófejet. A cél az orosz flotta. Igenis, uram. Ki ez a sziget? Most még senkié. És a körülötte lévők sem. Lakatlan szigetek. Tudja, én jól kiismerem itt magam. A Pacific Airlines pilótája voltam. És felfedeztem ezt a szigetet. Aztán megtudtam, hogy van itt valami. Hát jó is itt. Csak túl meleg van. Akkor még azt is meg kell mondanom, hogy a sziget közelében felbukkant egy tenger alatt járó. A maguké volt? Nem a miénk, de hát járnak erre mindenfelől. Segítenek nekünk abban, hogy eljussunk a mieinkhez? Persze, kapcsolatba lépünk Robinson tengernaggyal. Miért érdekel önöket ennyire ez a sziget? Hol látta azt a tenger alatt járót? Balra, attól a sziktől. Mondjuk ott. Miről hapacsol? Azt mondja, ez a sziget a senki földje. És szerintem mindmáig senkinek sincs róla tudomása. A Pacific Airlines pilótája volt. Kiszúrt magának egy szigetet, mondjuk nyugdíjkiegészítésként. Kapitalista, igaz? Az, mert van egy felesége. Mi? Na és? Szóval keresett valami elsüllyedt hajót. Igen, de ez szabad préda volt, és ha felhozom, én viszem vására a bőröm. Miről beszél? Egy nő a hajón általában bajt jelent. Így van. Régi mondás. Nem sérültek meg? Nem kellene orvos? Ugyan, azért a párkarcolásért. Nincs szükség rá. Minden esetre szerencsésen megúszták, igaz? Igen. Hát vannak még olyanok, akik burokban születtek. Igen. Az orosz helikopter elrepült. A sátornál csak az amerikaiak,
és egy orosz maradt. Ez az amerikai azt állítja, hogy egy tenger alatt járót látott a szigetek között. Valahol itt. De milyen volt az a tenger alatt járó? Amerikai? Francia? Netán angol? Gondolod, hogy onnan indult a rakéta? Halvány fogalmam sincs. Minden esetre a rakéta a jakt fölött robbant. Elsüllyesztette, az amerikai látta a tenger alatt járót, és pillanatnyilag nem ért semmit. És ha nem volt semmilyen tenger alatt járó? Gondolja, hogy az amerikai képzelődött? Minden lehetséges. Egyébként miért nem akart feljönni a hajónkra? Szerinte a felesége nem akarta. És ha azért maradt ott, hogy értesítsen valakit? Ez is lehetséges. A flotta parancsnokság jelentése világosan leszögezte, hogy a rakétát föld alól indították, és indítása helyét az egyik szigeten kell felkutatnunk. Ha a flotta parancsnokság nem téved, akkor itt valóban lennie kell egy bázisnak. A hely egyébként nagyon megfelelő. Nézze meg! Úgy látja a csendes óceán minden útvonalát, mintha a tenyerében lenne. Csak meg kell nyomni a gombot. Egyébként az ilyen bázisokat nagyon jól álcázzák, és nagyon jól védik. Meg lehet, hogy ez az amerikai által látott tenger alatt járó a bázist őrzi. Kapcsolatba lépek a flotta parancsnoksággal. Minél előbb. Én megvégzem a dolgomat. Nem komplikáljuk túl ezt az egészet? Bár úgy lenne. Akkor maradjunk a következőkben. Reggel útnak indítom magát, felszedem a horgonyt, körbehajózom a szigeteket és várom a jelentését. Nem kell pár matróz segítségnek? Nem. Azt hiszem nem kell. Boldogulok az enyémmel is. Emlékszik a jelszavunkra. Nem kell kockáztatni. Ez az egész dolog sötét nekem. Egy szóval, amit meg tudok, jelentem. Megegyeztünk. Addig is, parancsnok, aludjon jól. Nem vagyok rossz alvó. Megyek, felvidítom a fiúkat. Elfáradtak. Jó rég nem voltak otthon. Én is meglátogatom az enyémet. Minden jót. A sátorban lévőket likvidálni, lehetőség szerint semmi nyomot nem hagyva hátra. Miért nem repültünk el az oroszokkal, drága? Mert nem bízom bennük. Miért értek ide előbb, mint a mieink? És miért érdekli őket ez a sziget? És a tenger alatt jár. Meglátott bennünket, és eltűnt. Miért? Hiszen vészjeleket adtunk le. A hajó és a rakéta is orosz volt. Jack. Aludj, édesem. Álmodj szépeket. Aludj.
Admirality Anchor, Admiralitäts Anker, Admirális Orgon. Same course, gleicher Kurs. Na és neked van valami? Azonos menetirány. Az én falumban nincsenek eladó lányok. És a szomszéd faluban? A legközelebbi falu 36 kilométerre van. Ennyit kugyagoljak. A lányok meg különben is mind elkeltek. Nem rám várnak. Nálunk sincsenek lányok, csak farkasok. Lőttél már mókust? Nem én, alhadna gyártás. Miért kéne lelőni? A mókusok úgyis pusztulóban vannak, a tajgára pedig vigyázni kell. Ezek szerint többé nem vadászol? Nem én. Egy buldózerre ülök, és utat építek. Mellékesen meg aranyat mosok. Az arany értékes holmi. Large ship. Nagy hajó. Large... Megenged egy kérdést, alhadna gyártás? Tedd fel. Igaz, hogy maga egyik bajtársával együtt egyszer egy aféle rossz házban volt? Megesett. És nem féltek attól, hogy bajuk esik? Csak ásványvizet akartak inni, meg kávét. Ott pedig kitört a balhé. 8-2 ellen. Kruglov azt mondta nekik, ganék. Erre mind a 8 nekiesett. Csupa muszklimiska. Ilyenkor a legjobb az ellentámadás. Két asztal meg egy italpult. Ezeket ők verték ripityára, amikor repültek. És mi volt aztán? Mi volt? Jött a yard, igazoltatás. Aztán jött az őrnagyunk, és legnagyobb sajnálatára 3 napra bedugott a fogdába. De hát miért? Azért, mert ilyen balhéba kerültem. Szerintem igaza is volt. Milyen tengerész az, aki ilyesmiket csinál? A mi szakmánkban mi a legfontosabb? Reggel fogat mosni. That's right. De hát ez nem egészen érthető. Micsoda? Hát az őrnagyról beszélek. Balhét csináltál, és mégis a kedvence vagy. Nehéz lenne neki nélküle. Ilyen fickót nem talál minden bokorban. Igaz, Parsin? Igaza van, Gárda Alhadnagy eltárs. Gárda Alhadnagy. Ezt a címet nem adják ingyen. Helytáll az ember ott, ahol kell. Nagyon vágyodom már az anyám után, és az öcsém után. Évek óta nem láttam őket. És az apád? Az apám vízbe fulladt. Régen. Egy álvíznél. Miért nem alszunk, emberek? Egy kicsit lelkiztünk, parancsnok elvtárs. Értettem. Danilov, Parsin, a helyzet a következő. Minden jel egy álcázott ellenséges rakétaindító bázisra mutat. Vagyis? A terephez alkalmazkodó álcázott rakétabázis, szellőztetőaknák és szerelőnyílások. Stopp! Danilov? Kihúzható rádióantennák, fokozott rádióaktivitás, erős elgázosítás. Helyes. Ezt majd holnap meglátjuk. Tehát? Holnap ébresztő után vételeztek a raktárból 2 összeljavatalmazást. Sőt, 3-at. Értettem. Gránátokat, töltényeket és rohamkést feltétlenül. Szóval mindent, ami kell. Danilov a rádió. Rendben van, őrnagyártás. Nehogy baj legyen. Szóval indulás holnap, azaz ma reggel 5:00-kor. Most pedig alvás. A jakt vészjelzéseket adott le. Segítségükre siettünk. Ismeretlen erők támadása következtében életét vesztette Filatov tengerészgyalogos és a jakt tulajdonosának felesége Caroline Harrison. Satohin őrnagy alegysége folytatja az álcázott robotrepülőgép bázis felkutatását. Jelentett a 73-as parancsnoka. Őrnagy elvtárs, Burlakov harmadosztályú kapitány szolgálatára megjelent. Figyelj, kapitány! Vésüld át ezt a rohadt szigetet az utolsó kőig! Mi átmegyünk addig a másik szigetre, értetted? Értettem, őrnagy elvtárs. Végrehajtom. Jobbra át, futólépés! Emberek, utánam! Itt a B-52-es parancsnoka. 600 mérföldre vagyok a céltól. A bombaterhet a PK-10-es négyzetben oldom ki. Őrnagy! Őrnagy! Gyorsan, emberek! Őrnagy! Ki tette ezt? Én nem tudom, Harrison. Nem tudom. Magukkal megyek. Ez lehet. Megölték a feleségemet. Most mit tegyek vele? Hadd jöjjön, ha akar. De hát ez szabályellenes. Ugyanakkor teljesen érthető. Én legalábbis együtt érzek vele. Bosszút akarok állni.
Hát... Nem bánom, így jöjjön. Arzenál, Arzenál, itt Sirály! Hogy hal, Vétel? Hogy hal, Vétel? Azért tarts rajta a szemed. Arzenál, Arzenál, Vétel! A Szovjetunió külügyminisztériumának. Olyan cselekményekre derült fény, amelyekben kétségtelenül bizonyítható az amerikai haderők részvétele. A bizonyítékok feltárása még folyamatban van. Addig is az egyik hadihajó és egy tengerészgyalogos alegység a követelményeknek megfelelően határozottan és gyorsan cselekszik. Flotta parancsnokság. Készülni. Uram, egy helikoptert látok. Most pontosan a titkos bázisunk fölött van. Arzenál, Arzenál, itt Sirály. A 1041-es négyszögben vagyok. Megkezdem az akciót. Fél óránként jelentést teszek. Harc, túszokra van szükségem. Élve fogják el őket. Igenis, uram. Gyerünk. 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 Dobd el a fegyvert. Rohadt. Hé, ruszkik! Földre a fegyvert! Kezeket fel! Helyszer, jogaszer. Mozgás, mozgás! Az ott nem akar engedelmeskedni. Fegyvert a földre!
Dobd el, Parsin. De őrnagyártás. Azt mondtam, dobd el! Dobd el! Élve kell elfogni azt a hosszú hajút! Élve! Gyere, tönkretett a rádió! Utána! Megyünk a tartalék harcálláspontra, a tenger alatt járóra és a naszádra. A bázist Horst csoportja védelmezi. Egyetlen egy hajó és egyetlen egy ember sem közelítheti meg a bázist. Pusztíts el mindet. Igenis, uram. Eddie, csapást fogunk mérni az oroszokra. Ők válaszul megtámadják Robinson flotta kötelékét. És amíg ez a csetepaté tart, mi olajra lépünk. Crowder ugyan leírt már minket, de még hallani fog rólunk. Mi még élünk, Eddie, és élni is fogunk. Szer József! Gyere, emeljük meg! Danilov, Parsin! Jelen! Másszatok le és derítsétek fel! Gyorsan! Derítsetek fel minden titkos ajtót, bejáratot, nyílást! És próbáljatok meg valamilyen módon jelzést adni a hajónknak! Érted? Ez most a legfontosabb! Én is lemegyek! Jól van, menjen! De aztán átverésről szó se legyen! Hogy nagyobb legyen a zaj. Gyerünk! Anyám mindig azt mondta, nem ásszak le a kútba. Szeretném tudni, Hesold, hogy mire készül. Merüljön le, Drake. Beásták magukat a rohadékok. Utánam, megkeressük a fővezérlő egységet, az indító berendezés és az elektromos hálózat központját.
Kapcsolatot teremtettünk a bázissal. Perc az indítási. A robotrepülőgép önirányító rendszere célra állt. A flotta kötelék a PK-10-es négyzetben. Töltet nukleáris. Az indító berendezés bekapcsolva. A cél meghatározott. 5 perc az indításig. Fedél. Fedél megy. Visszaszámlálás. T-70, T-69, T-60. Az indításhoz minden rendszer készen áll. Az orosz hajók a megsemmisítési zónában vannak. T-59, T-58, T-57, T-56, T-55, T-54. T-53. Az amerikai lemaradt. Figyelj el az ördög. T-51. Nem hallod, hogy a mieinkre akarnak támadni? T-40. A mieinkre? T-48. T-47. T-46. T-45. T-44. T-45. Tűz a kábelekre! T-42. T-39. T-38. T-38. Ne maradj le! Megjutunk! T-19, T-18, T-17. A megsemmisítési zónában vannak. Minden rendszer működik. Fedelet nyitni. T-11. Öt, négy.
Eszold, a bázis körzete teljesen védtelen. Mit tegyünk? Támadják meg az orosz hajókat. De ez háborút jelent, ez őrültség. Az oroszok már a bázison vannak. Nem érdekel. Nincs más választásunk. Oké. Griffiths! Igen, uram. Megtámadjuk az orosz hajókat. Utána térjen vissza a bázisra, és bármilyen áron kapcsolja be a tartalékállomást. A hangbemérő a parancsnoknak. Hangbemérés 220 fok, távolság 76 kábelhossz. A hang kifejezetten fémes tárgyról érkezik. Sebessége 18 csomó. Azonosítani a víz alatti célt. Kapcsolatot ellenőrizni. Iránymérő 165, távolság 5 mérföld, tenger alatt járó. 25 fok, sebessége 18 csomó. Harci riadó! Harci riadó! Támadás. Rajta. A torpedózaja az iránymérő szerint 200 fok. A távolság gyorsan csökken, az iránymérő változatlan. Bal fedélzet. Teljes gőzzel előre. Parancsnok a V4-3-nak. A torpedót megsemmisíteni. Reaktív vízibomba vető tűz. Értettem, tűz. Jobb oldali vető tűz. Ez háború, parancsnok. Támadunk a teljes megsemmisítésig. Parancsnok a B4-3-nak! Támadni a tenger alatt járót minden eszközzel! Jobb oldali torpedóvető! Parancs! Tűz! A tenger alatt járó megsemmisítve! Parancsnok eltárs! Két felszíni cél jobbra 30 fokra! Menet gyorsító hajtómű! 80 kábel hosszra felfedeztünk két gyors járatú kisméretű naszádot. Pontosan az irányunkba tartanak. Indított tűz! Rakéta indítása gyors naszádról. Kettes indított tűz! Különböző célpontok, iránymérés nulla, távolság 50 mérföld. Észlelek egy légicélt, a hajunk felé tart, iránymérés nulla, távolság 50 mérföld, kérdése nem válaszol. Parancsnok a B4-2-nek a légicélt megsemmisíteni. Az elhárító rakéta kövesse a célt. Amint a zónába érkezik, megsemmisíteni. Egyes számú rakéta megsemmisült. A kettes számú rakéta megsemmisült. Rádiós tisztít a parancsnok. Jelentés a flotta parancsnokságnak. Megtámadtak. Felvettem a harcot. Parancsnok a B4-2-nek. A rakétás naszádot megsemmisíteni. A rakétás naszád megsemmisült. Rakétás sorozatvető. A vízfelszíni kettes cél visszaford. Kruglov!
összpontosított tűz a kettes célra. Nem juthat ki a lőtávolságból. A jobboldali rakétatüzérségi indítóegységnek. Minden fegyverrel tűz alá venni a kettes szélt. Megsemmisíteni. Az Istenit. Mi van, öcsi? Kitikkadtál? Egy csöppet. Én is. Nincs mit tenni. Ez a hivatásunk. Édesanyám mindig mondta, ne menj, fiam, háborúba. Milyen igaza volt szegény anyámnak. Élhetnék most otthon békességben. De most már mindegy. Igaz, parancsnok elvtárs? Minden rendben van. Ne hülyeskedj, Szása. Adj egy cigit. Hát már leszokott. Adj csak. Hölgyeim és uraim, amint látják, valamennyien hazafelé tartunk. 5 perccel ezelőtt Robinson tengernagy parancsot adott a hadgyakorlat befejezésére. Minden hajó, tengeralattjáró és repülőgép hazatér. Gondolom, ugyanilyen parancsot adott Csernov altengernagy a saját hajóinak. A hadgyakorlat véget ért, és ezúttal is minden a legnagyobb rendben volt. Kapcsolatunk az oroszokkal a lehető legkorrektebb. Nem marad más hátra, mint hogy én, Bill Older és kollégám Deci Norman elbúcsúzzunk önöktől, és azt mondjuk a legközelebbi viszontlátásra. Itt a B-52-es parancsnoka. A célzókészülék a célpontra beállítva. Jelentés a flotta parancsnokságnak. A 1042-es négyzetben egy kis szigeten felfedeztünk egy nagy hatótávolságú robotrepülőgép indító amerikai bázist. Az egyik indítórendszer nukleáris robbanófejjel volt ellátva, és Csernov altengernagy flotta kötelékét akarta megtámadni. Szolgálat teljesítés közben életét vesztette Satohin gárdaőrnagy, a tengerészgyalogos alegység parancsnoka. Jelenti a 73-as parancsnoka. Itt a B-52-es parancsnoka. A cél fölött vagyunk. Bombák kioldva. A 73-as parancsnokának. Amerikai részről határozottan cáfolják, hogy a 1042-es négyzetben lejátszódott eseményekhez az Egyesült Államoknak bármilyen köze volna. Azonnal csatlakozzon Csernov altengernagy flotta kötelékéhez. Flotta parancsnokság.
forgatókönyvet írta Jevgenyi Meszjacev. Rendezte Mihail Tumanisvili. Fényképezte Boris Bondarenko. Zenéjét szerezte Viktor Babuskin. Magyar szöveg Szalóki József. Szakértő Sárhidai Gyula, tudományos főelőadó. Hangmérnök Illés Gergely. Rendezőasszisztens Kovács Miklós. Vágó Mihály Falvi Mihály. Gyártásvezető Kovács Gyula. Szinkronrendező Kis Beáta. Magyar hangok. Széles Imre, Oszter Sándor, Szersény Gyula, Gáti Oszkár, Epres Attila, Pusztaszeri Kornél, Makai Sándor, Kránic Lajos, Miklósi György, Fillár István, Kun Vilmos, Csernák János, Botár Endre, Surányi Imre, Balázsi Gyula. A szinkron a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült. Forgalomba hozza a Mokép.